Kávúr alibiét. Ha vette a fáradtságot, hogy ennyire bemártsa, miért akarta volna aztán tisztázni? Ne haragudják, kollégina, de nincsen igazad. Malkáv nem tudhatja, hogy tényleg igazolták az alibiét. Így van. Lehet, hogy csak hazudtam, hogy igazoltam az alibidet. De kérem, hölgyeim és uraim, miért a kolostorban keressük a kurvát? Dr. Szirmai életének és halálának leggyanúsabb eseménye éppen becses személyemet érinti. Nevezetesen, hogy a felesége szeretője voltam. Talán még vagyok is. Azt el kell ismernem, hogy nem rendültem meg túlzottan a Feri halála miatt. Minden jel arról utal, hogy a viszonyunk kifejezetten rossz volt már a végén felé. Felmerült tehát a kérdés, hogy miért jártam én egy ilyen olcsó és simli zugügyvédhez, mint kutya? Mi másért, mint hogy rábizonyítsam a nejére, hogy a vállás az ő hibájából lesz kimondva. Hogy még véletlenül se jusson semmihez. Ami azt jelenti, hogy semmim sem maradt volna. Azt se tudtam volna, hova menjek. Hozzám aztán nem. Idáig is alig győztelek letagadni, drágám. Akkor tehát miről szólt az iminti vitánk a temetőben? Nyilván zsarolom önt, asszonyom, mert olyan titok van a birtokomban, hogy ön előbb halna meg, sem hogy kiderüljön. Akkor viszont ez a titok nem más, mint hogy én ölettem meg a férjemet. Én. A megbízó én vagyok. Milyen sűrűn látogat újabban? Szóval Szirmai el akart válni magától, igaz? Igaz. És kutyával akarta kisemmisztetni magát. Igen? Ezekben a részletekben nem avatott be. Mivel zsarolja kutya? Na jó. Elegem van magából. Feleljen. Ó, most már nem csak indiszkrét, de erőszakos is. Befejeztük a nyomozósdit. Most én kérdezem magát. Maga olyan, mintha nem is lenne. Minden helyzetben idegen. Maga az a pasi, aki minden nap kimegy a lovira. Pontosan tudja a lovak anatómiáját és esélyeit, de soha nem ülne föl egyikre sem. Nem is járok lóversenyre. Nem pontosan értem, hogy mit óhajt tőlem. Azt óhajtom, hogy magyarázza meg, mi nem stimmel magával. Velem? Sok minden. Mire kíváncsi? Vegyünk akkor egy világos példát. Csak őszintén. Tetszem magának. Úgy gondolja? Igen, úgy gondolom az Istenit. Udvarol, de megfoghatatlan. Kérdez, de úgy, mintha egy fénymásolt kérdőív ülne a kanapémon. Bocsánat, a Feri kanapéján. Árulja el, miért képtelen viselkedni velem? Ön ittas, asszonyom. Ő hülye, drága uram. Vár valakit? Természetesen nem. Tudja, mi a különös? Minden alkalommal, amikor csöngetnek, arra számítok, hogy ajtót nyitok, és ott áll a Feri. Várjon. Mindent tudok. Jó magának. Hány éves a kapitány? Sajnálom. Fogalmam sincs, miről szól a váratlan melodráma. De rögtön folytatjuk. Jó napot, biztos úr, biztos hölgy. Jöjjenek. Szarkapu. Már van egy vendégem. Hoppá.
Bocsánat. Nem azt mondta, hogy vendége van? Úgy értettem, a magány. Csak hogy hazaértél. Nem tudok egyedül lenni ma este. Gyere át hozzám. Egy család vagyunk végre. Azt mondtad, hamarosan kideríted, ki ölte meg a Ferit. Sikerült? Nincs kedvem beszélni róla. Meg kellene már csináltatni. Segítesz beállni? Gyere! Gyere! Biztos voltál benne, hogy eljövök. Tudtam, hogy ráveszlek. Mert te mindent megkapsz, amit akarsz. Nem. Én mindent megszerzek, amit akarok. Nem vagy valami nagy detektív. Na gyere, üljünk le. Megöletted velem Szirmait, és most engem is meg akarsz ölni. Úgy tűnik, ez a helyzet. Jobb szerettem volna, ha letartóztatnak. Úgyis épp elég eltűntél volna az útból. De azzal, hogy megtaláltad a Küklopszot, nem hagysz más lehetőséget. Hát nem nagyszerű. Mivel valóban te követted el a gyilkosságot, nem lesz nehéz rád bizonyítani. Ide pedig azért jöttél, hogy az örökség maradékát is megkaparintsd azzal, hogy megölsz engem. Én pedig önvédelemből lelőttelek. Az egész az örökség miatt. Annyira sajnálom, hogy belekeveredtetek. Annyira sajnálom. Sajnálod? Ezt nem értem, hogy miért mondod, hogy sajnálod. Nem sajnálod. Azt akartad, hogy minden a tiéd legyen, nem? Hát most minden a tiéd.
Te nem sajnálod! Bassza meg! Van magánál fegyver? Van. Akkor vegye elő. Csak nyugi. Oda csúsztatom. Rendőrség? Hart Ildikó nyomozót keresem. Melyik osztályról? Életvédelmi. Kapcsolom. Igen, tessék. Malkáv Tibor. Mondom a címet. Engem is megúsztál, Tibi? Nem úsztam meg semmit. De nem mész börtönbe. Nem. Úgy tűnik elhitték, hogy te bérelted fel Küklopszot, hogy ölje meg a Ferit. Igen? És azt? Azt hogy adtad be nekik, mikor kijöttek? Füstölgő pisztollyal ücsörögtél 2 hulla fölött. Azt mondtam, önvédelem volt. Jaj. Tulajdonképpen tőled vettem az ötletet, Ágnes. Elegem van. Megyek, megnézek egy mozit az Edittel. Sőt, azt hiszem, megyek és megnézek egy színdarabot az Edittel. Szeretnék mindenkitől bocsánatot kérni, amiért arab mandolin művésznek adtam ki magam. Hülyeséget. Csimbó Péter vagyok, kell és... öltözni. Na jó, akkor... Egyáltalán nem tudok mandolinozni. Gyűlölök sminkálni. Nagy megkönnyebbülés ez most nekem, hogy ezt elmondhatom önöknek. Na jó. Lemosom. Bocsánat. Ja. Ne halljam a